Ebben a pillanatban elrajtol, tehát nem mérkőzés itt az Etihadban. A másik találkozó, amely szintén 5 órakor kezdődik ezen a napon, a Liverpool megint Navas. Lesz-e pontos beadás? Ez nem rossz, Agüero. Agüero ballal vezet a Manchester City. 24 gólos Sergio Agüero. De nem csak az ő szempontjából fontos ez a gól, hanem a City szempontjából is. Ezúttal ballal talál a kap, és bevágja Agüero. Hoppá! És mi lesz, mellé megy? Húha! Encsére bízta Joe Hart. Megtorpant, és azt figyelte, hogy végül hová pattan a labda. Itt megáll. Benne volt, hogy esetleg a kapufához is hozzáér. Sőt, még az is lehet, hogy hozzáért. Ide nem látjuk a végét, viszont látjuk a szögletet és az egyenlítő gólt. Olivier Giroud január után ismét betalál. 1-1. A londoni mérkőzésen is betalált Giroud, és most is. Sőt, tavaly is gólt szerzett itt Manchesterben. Remekül mozog el, és tökéletesen ugrik fel a lehető legjobb ütemben Giroud. Nincs senki a közelében. Clichy. Próbálja megtalálni a rést a Manchester City, most úgy tűnik, hogy sikerül. Megint Agüero lő. Ez egy váratlan húzás, ez a csel, és aztán csak oda kerül Agüero el. Ez így jó. Fernandinho lövése nem volt nagyon. Nem tudta kinek adni. Volt talán annyira látványos elsőre. De Bruyne. Még mindig ő. De Bruyne lövése, gól! Teljesen váratlanul megint vezet a Manchester City. Lövés De Bruyne-től. Itt észbe kap, megszerzi a labdát De Bruyne, vezeti hosszú métereken keresztül, és nem ér oda Cseh. 17-18 méterről. Giroud. Ott hagyja el Neninek. Ez jó. Walcott helyzetben. Csereként beállva egyenlíthetett volna. Nem volt lesen. Maximum egy vonal. Sánchez. Sánchez kapja vissza, nagyon nagy helyzet, ott a gól. Egyenlít, másodszor is az Arsenal. Volt ideje Alexis Sáncheznek, ott maradt a labda a 16-os vonalának környékén, és ő ért oda leggyorsabban. Jól jött ez az előnyszabály is az Arsenalnak, tökéletes a lekészítés, azért erről se feledkezzünk meg Olivier Giroudtól. A gólja után egy remek gólpassz. Ezt a Kevin De Bruyne. De Bruyne kapu felé. Ezután nem sikerült túljárni Petr Cech. 73. perc már, De Bruyne végzi el a szögletet. Agüero vissza, nem találja el a kaput. Ő ezt mondta a mérkőzés előtt, de az is biztos, hogy nagyon nem akarja azért ezt kimutatni. Aztán ki tudja, hogy a lefújás pillanataiban mi alakul ki benne. Csak kevéssel is, de mellé ment az argentin lövése. Kiválóan kapta vissza a labdát De Bruyne-től. Egy nagyon finom mozdulat.
Ezt a kezezést az biztos, hogy nem fogja befújni a játékvezető. Boni! Azt onnan így belsővel kapura húzni nem egyszerű, sikerült Boninak, nem sokat tévedett.